A legtöbb az ugye törpemalac mentéssel foglalkozunk igazából, de van mangalica, mentett mangalicák, majd ott meglátjátok. Aha. Meg a másik területen van 2 hízó is. Aha. Úgyhogy, de őket végül is úgy kerültek hozzánk, hogy ilyen vegán aktivisták mentették meg őket, és nem tudták hova helyezni, és minket kértek meg, hogy helyezzük el őket. Úgyhogy, de hát végül a sorsuk az meg az lesz, hogy gazdit keresünk nekik, és csak szerződéssel adjuk őket, gazdásítjuk úgy, mint a kutyákat, meg a macskákat szokták. Gyertek csak! Gyertek! Adnak nektek enni, gyertek! Gyere, mami! Meg kaptok egy kis vizet, nézd csak! Nézd csak! Jó? Szereted? Szereted, ugye? ...21-ben hoztuk el őket, akkor voltak 2 évesek. Állatmenhelyről hoztuk el, kutyákat tartottak ott, de volt 3 malac is, akit befogadtak, de megszűnt az állatmenhely, és akkor úgy hoztuk el ide őket, úgy költ meg a hölgy, hogy hozzunk már el. Volt egy társuk is, de az szerencsétlen agyvérzésben meghalt, mert az úgy találta betegen a hölgy is, már beteges volt egész életében. Adományból vagyunk, de pályázatokat is szoktuk, erre a NEÁS meg NEAGOS pályázatra szoktuk beadni. Meg volt most ez a civil állatvédő, 2022-ben volt az is, akkor arra is pályáztunk. Úgyhogy szoktunk. Van egy hölgy, aki ezzel foglalkozik, különösen civil szervezeteknek ír pályázatot, és akkor ő segít nekünk ebben. Ő addig kunyerel, amíg itt vagytok, tehát Szét fogjuk hízlani a malacait. azért szerintem őt engedjétek el, mert ezt fogja csinálni végig. Sőt, elszedi a többiektől is, tehát ő azt hinni az ember ránézésre, hogy kis gyenge, meg figyelni kell rá, és egyáltalán nem. Ő itt Koni. Igen. Ő egyébként az én malackám, ő most már 7 éves. Gyere! Koni, ki jött hozzád? Szia, drágám! Jó, vele óvatosan, mert ő ivaros, és nem lehetett őt már ivartalanítani, és most pont ivarzik, ilyenkor egy kicsit bolondos, de egyébként minden malacról elmondható az, hogy hogyha ivarzás van, akkor másként viselkednek. Valamelyik még kifejezetten agresszív is, ő csak így inkább elzavar. Minden szempontból, egészségügyi szempontból is, meg hogyha mondjuk társállatként tartjátok, akkor is fontos, hogy ivartalanítva legyenek, mert a kanok is másként viselkednek, agresszívebbek tudnak lenni, illetve a kocák is. Ilyenkor kevésbé barátságosak. Ő egyébként is hisztis. Mizu, gyere ide. Jaj, ne félj, baba. Gyere. Tudom, mit akartok, a vödrömöt. Nem zsebelünk. Nem ribizli amúgy. De figyelj, nézd meg, mit csinál? Tolvaj. Na tessék. Ugye ők 2 anyától vannak, ember legyen a talpán, aki megmondja, hogy ki melyiknek a testvére, de őket így testvérként kezeljük. Igen, hát szerintem ilyen pár nap eltéréssel születtek, és Salgótarjánban a panelok között. Honnan mentettétek? Igen, mert ott volt egy bácsi, aki így magához szoktatott vaddisznókat, és így beszoktak a városba. Onnantól kezdve, hogy elkezdett etetni, magadhoz szoktatod, nem tart az embertől, nem tart úgy a kutyáktól, és hát az egyáltalán nem jó, nem valaki fél tőle, illetve hát azért könnyebb őket elkapni, mert páran vadásztak rájuk, hogy majd megsütik egyben, stb. Nem annyira jó dolog ez. Természetben van a helyük, és pont. De ugye az élőviláguk is egyre kisebb, meg azért az emberek viselkedése is más már, tehát van az, akik szeretik magukhoz csalogatni, és ez nem egészséges, meg nem jó dolog. Tehát én azt gondolom, hogy egy vaddisznónak az erdőben a helye, nem pedig a... Rókánál is nagyon sokan
Nagyon sokan, sajnos ez igen, ez nem egy jó irány. Meg hát ők is most már megszokják az embereket. Az nyelve lóg. Ribizinek, igen. Nem, neki ez ilyen születési rendellenesség. Igen. És hogy ő... Aha. Nem, mert már tele van amúgy. Hát gondolom. Igen. Tele vannak. És akkor a korosztály az hogy jön össze? Amiket... Tehát van mindenféle akkor? Mindenféle, igen. Hát a salgótalanyokat ugye tavaly áprilisban születtek, ők most lesznek egyévesek. Ugye Lakitőt novemberben hoztuk el 2 éve, ő olyan novemberben lesz majd 2 év körüli, mert őt se tudták megmondani, hogy hány éves, mert ő is ugye az utcán kóborolt, úgy fogtuk be. Úgyhogy hát úgy volt, hogy kiszökött az utcára, mert ilyen nagyon rossz volt a kérdés, hogy kiszökött, és akkor hónapokig kóborolt ott. És akkor úgy hívtak föl minket, hogy jó lenne elhozni, mert ott feltúrt mindent ott az önkormányzatnál, és akkor oda is jött a gazdája, meg is fenyegetett minket, hogy ránk hívja a rendőrt, meg minden, mert hogy ő nem sikerül neki befognia, csak hogy mi ugye befogtuk, és akkor elhoztuk, és akkor utána a rendőrséggel fenyegetett. De utána aztán csak itt maradt, mert csak belátta, hogy nem kell vissza. Hát igen, ilyenkor ez van sajnos. Ribizlőt mindenkit zavargat, ugye Laki zavargatja a kicsiket, Donna is azért elég sokat elzavar, mert ő is idősebb korosztály, meg ugye ott vannak bent a legidősebbek, ők ki se jönnek, most hűsölnek, ők mindenkit elzavarnak, ők itt a főnökök. Rudi ugye a 13 éves, ő a legnagyobb, ő áll a hierarchia tetején, ő mindenkit, ő a legidősebb, de ő tisztelik is amúgy. Tisztelje a többi malac. Ő, hogyha itt valami balhé van, ha 2 malac összebalhézik, ő innen fekve nézi, és amikor már nagyon megunja, akkor szokott nekik menni. De addig ő nem. És akkor, amikor ő oda megy, akkor utána abba is hagyják. Utána nincsen ott tovább. Úgyhogy ő itt a fő nök. Látjátok, függetlenül attól, hogy azért bennük abszolút látható a vaddisznők, most már teljesen máshogy viselkednek, tehát abszolút, ha megszokják az emberi közelséget, akkor kifejezetten szeretnek az ember körül lenni. Hát meg az ennivalót. Ekkorák lesznek, hogyha... Ekkora? Lesznek-e sokkal nagyobbak, vagy... Hát 5 éve, minden malac 5 éves koráig nő, tehát biztos, hogy nagyobbak lesznek, mert ők most 1 évesek körülbelül, tehát az teljesen biztos. Az, hogy milyen méretűek lesznek. Marmagasság, vagy nem tudom, itt a malacoknál mit mondtok rá. Azért nem tudom neked pontosan megmondani, mivel keverékek, tehát ők csüngőhasúval vannak keveredve, ezért függ attól is, hogy éppen mi az, ami rajtuk jobban kiüt. De még biztos, hogy nagyobbak lesznek, az nem kérdés. Ugye a kanok nagyobbak ennél a fajnál, meg szerintem majd, hogy nem mindennél változó. Hé! Ribi! Ribizli! Na látod, azért nem kell őt félteni. Ő ennyire megmondja. Meg, persze. Igen, mindenképpen próbáljuk őket gazdásítani, ugye az a célunk, hogy mindenki gazdát találjon. Nem mondom, hogy sok jelentkező van sajnos, de úgy összességében, tehát egyáltalán így érdeklődés kevés van, de ez így elmondható jelenleg minden állattípusra, tehát nem csak a malacokra, meg... És a kutyáknál is, ami a legelterjedtebb házi állat. Hát igen, meg ugye az a különbség, hogy nálunk itt látszódik, hogy ők valóban mekkorák, amikor meg elmennek egy szaporítóhoz, akkor azt hiszik, hogy ilyen 10 kiló körül megállnak, utána meg... Persze azt látja az interneten, hogy kicsit cuki. Igen. Vagy a tört egy malac. És akkor meglepődnek, hogy ők ilyen nagyok, hát akkor nem kell, holott az övé is 1 éven belül ekkora lesz. Mennyire jellemző ez a valahogy megpróbálok okosba innen azért malacot szerezni, hogy utána csúnyán szólva, de hogy menjenek hol választani? Jó a kérdés.
Nem tudom neked megmondani, mert őszintén szólva, aki az első pillanattól kezdve gyanús, akkor már nem. Aha. Tehát, hogy most ott a gyanú az valós volt, vagy nem, az egy jó kérdés, de biztos, hogy van próbálkozás, de nem. Tehát mi azért elég sok mindent megkérdezünk, utána nézünk. Van ilyen utógondoskodás, Persze, nem, hogy persze. ellenőrzitek, hogy jó helyre került, és a többi. Persze, idővel azért nyilván csökken a kapcsolattartásnak a sűrűsége, amikor már látjuk, hogy abszolút el van, jó helyen van, stb., de az elején nagyon, meg az odakerülést is vizsgáljuk, hogy ugye milyen állatokat tart, mire tartja, tehát mondjuk ki, őket nyilván meg lehet enni. Persze, azért. Kutyát is meg lehet, csak nem szokás Magyarországon, de náluk oda kell nagyon figyelnünk, hogy kinek adjuk oda. Például, hogyha valaki vágásra tart disznót, oda nem is adunk egyáltalán. Beigli. Őróla volt is hír, hogy őt hozták ide. Élden kóborolt, hát róla nem tudjuk megmondani, hogy milyen idős, mert ő már, őt is az utcáról fogták be. De nagyon rendes összefogással fogták be, mert tényleg az, hogy akik ott voltak, a család az megfogta, addig csalogatta, amíg be nem mentek erdbe, és akkor a másik család, aki meg elhozta hozzánk, így összefogtak is, akkor nagyon rendesek voltak. Mert akkor éppen nem volt autónk, mert lerobbant az autónk, és újat kellett vásárolni, és akkor ők felajánlottak, hogy elhozzák. Hát őszintén szólva az egyetemen szerettem meg a malacokat, mert amikor elkezdtünk tanulni a malac tenyésztésről, akkor tudatosult bennem, ott azért tanultunk ilyen általános dolgokat, hogy milyen okos állatok, meg mennyire minden ezért, meg hogy a negyedik legokosabb állat. És akkor nagyon megszerettem őket, és akkor utána, ahogy elkezdtem dolgozni először ilyen sertéstelepen, utána úgy elkezdtem, hogy bánnak velük, úgyhogy úgy átformálódott bennem ez az egész nézet, hogy bánnak az állatokkal. Úgyhogy úgy változott a szemléletem egyre inkább. Meg ami legigazából, ami teljesen betette a kaput, az az, hogy én ugye Hollandiában dolgoztam, és ott ilyen munkaközvetítőnél dolgoztunk. És akkor mindig más helyre közvetítettek ki. Dolgoztam egy ládamosóba, csomagolóüzembe, építkezésen, és akkor egyszer kiközvetítettek Vágóhídra. 1 órát bírtam, és utána jöttem el. És ott az volt a legdurvább, hogy a lengyel srác, aki az állatok kábításáért felelt, nem kábította el rendesen az állatot, és úgy akasztotta fel az állatot a felsővezetékes, hogy hívjákra, úgyhogy. És akkor ott azt mondtam, hívtam a főnököt, hogy engem nem érdekel a kirúg, én innen mentem. Ha ők mondjuk így szocializálódnak, akkor utána teljesen szelíddé tud mondjuk olyan szinten válni, hogy ilyen bújósá, mint a kutya idősebb korra is? Hát igen, attól függ, hogy mennyit foglalkozol vele, ugye? Nyilván persze, hogyha foglalkozol van vele. Hát nálunk azért sokan vannak, próbálunk velük nagyon sokat foglalkozni, de annyit nem tudunk, mint hogyha hazaviszi egy család és egyedül van, vagy ketten, azért az más. De abszolút ők nagyon keresik az emberi társaságot. Ha többen vannak, akkor ők nagyon jól el vannak magukkal, viszont ha egyedül van, vagy ketten, akkor sokkal jobban. Tehát ők azért kondában élnek, és ők keresik is ezt. És ha ugye nincs másik malac, akkor te leszel a kondatag. És így inkább egyet vagy kettőt szoktatok inkább preferálni? Hát mi... Jó, nyilván örültök, gondolom, hogyha valaki visz, de hogy... Olvastuk, párba jobban el vannak. 2 a javasolt, mivel ugye az imént is mondtam, hogy kondában élnek, de nagyon-nagyon kevés az, aki 2-t, általában 1-et szoktak. Az már inkább jellemző, hogy egy idő után azt mondják, akár úgy keresnek meg, hogy van már nekik, és rájöttek, hogy kell, vagy most már szeretnének, de elsőre általában 1-et szoktak. Mert ugye aki nem tartott még malacot, ők... 1-ből 2-ből vált. Hát meg azt gondolják, szerintem egy picit ilyen kutya, csak más testű, de ennek teljesen más a viselkedésük. Mások az igényeik, mások az emberhez való hozzáállásuk is. Persze nagyon kedvesek, nagyon sok mindenre meg lehet tanítani, de a kutya viselkedése teljesen más, mint
egy malacnak a viselkedése, és unatkozik egy idő után egyedül. Aha. Ők nem régen jöttek hozzánk vissza, őket örökbe fogadták már tőlünk, viszont a családnak külföldre kellett költözni, és így visszakerültek hozzánk. Tehát például ez is, amire mi nagyon figyelünk, hogyha örökbe adunk, akkor először nekünk kell szólni, és nyilván, hogyha valami probléma van, akkor inkább visszakerülnek hozzánk, mint hogy bármi. És egy picit el is hízlalták őket, mint látjátok, szóval ők most diétán vannak. Nagyon-nagyon hízékonyak, arra nagyon oda kell. A malacoknak folyamatos éhségérzetük van, emiatt képesek folyamatosan enni. Lásd Ribizli, egyáltalán nem éhes, már így látszik, hogy fel van fújódva, de bármeddig képesen. Melegük van egyébként, most hirtelen. Aha. Lehet, hogy azért egy falatért megpróbál kinézni, hát ha valami csúrancseppem. Na, ki jössz? Jó reggelt! Most nem. A barátommal kutyapanzót üzemeltetünk Barcikán, és azért kicsit egyszerűbb a dolog. Így. Eddig az állatkertben dolgoztam, meg utána Múcsonyba traktoroztam, aztán, de az nem volt nagyon összeegyeztethető, mert ott 8 órásban voltam, ott az nagyon nehéz volt, főleg már ennyi állattal. Ez kb. A vége itt már teltház van, a másik területünkön Barcikán, ott most 4-en vannak. És az is tehát ott még tudsz idézőjelbe téve befogadni? Hát még vagy 2 biztos. Aha. Úgyhogy, tehát akkor gyakorlatilag már ott igen, már nagyon a végén vagyunk. Igen, mindig úgy van, hogy mindig, hogyha van valami, akkor mindig még itt van egy kis hely, meg ott van egy kis hely, aztán valahogy próbálunk egy kis helyet mindig találni. Ha reggel, hogyha terveztek később, és mondjuk reggel etetitek, mert hétköznap ugye mentek dolgozni, akkor fel kell kelned szombaton és vasárnap is, mert ők nem tudják, hogy hétvége van. Tehát ők nagyon beállnak, arra az időpontban kell enni, amit ők megszoktak. Tehát ilyen szempontból ütemezettek. Hogyha van egy helyük, mint például látod nekik is, mondjuk egy ekkora rész le van nekik kerítve, de kiengeded őket, minden nap ki tudod engedni. Télen egyébként még nagyon ki se jön. Tehát akkor nem, ilyenkor már nyáron, meg ugye friss frű, legelészés, turkálás, akkor de jobb, mi is mindig azt javasoljuk, hogy legyen egy saját elkerített része, ahol ő tudja, hogy hol van a WC, ő ott magának el van, és akkor tudjon kijönni. Egy kicsit. Lucky, Huba, gyertek hamar! Látogatók érkeztek! Lucky, Huba, gyertek! Lucky tőt utcán kódorgott, egyébként úgy kértek segítséget, ő úgy került hozzánk, Huba pedig a testvéreivel került ide, azt hiszem 2 napos volt, tehát ő is cumis volt. Igen, hát így ekkora volt ahhoz, azért látod, azért így szépen, és 1 éves koráig körülbelül így ekkora volt, és látod, most kezdett el nőni. Tehát azért nagyon nehéz megmondani, hogy mekkora lesz, pláne ugye... Nem tudjátok azért a felmenőket. Nem láttuk, igen. És Magyarországon nagyon nagy keveredés van, tehát nincsenek tiszta vonalak. Nem jöttök? Fáradt vagy, jó? Hát, ha nem. Az ember. Igen. Na, ezt korán keltünk.